Hello mindenkinek! Hoztam nektek egy Sréglám unboxing videót, igazából ezt júniusban vettem fel, csak elfelejtettem posztolni, hihi. Vettem egy ilyen szuper pigmentált szemhéjfestéket, igazándiból ez egy fekete alapon, vagy valami szürkés alapon nagyon jól mutat. Látjátok, ilyen nagyon szuper csillogós. Így simán se néz ki rosszul, de tényleg egy fekete ütősebb alapon jobban mutat. A másik termék egy multikróm folyékony szemhéjfesték. Itt azért sokat elbaszakodtam vele, hogy ilyen szépen fogalmazok, mert nem jött ki a dobozából. De utána siker kijött. Még az applikátora is ilyen szuper krómos. Tökre tetszik amúgy. Felkenve így a tenyeremen így mutat. Nagyon látszódik egyébként tényleg, hogy krómos, ez is egyébként nagyon pigmentált. A harmadik termék, amit választottam, az ez a fajta rúzs. A megjelenése magáért beszél. Baromira kényelmes viselni, illetve maga így a textúrája is eléggé könnyű. A felvételeken annyira nem látszódik, de vannak benne apró csillámok is. Ennyi lett volna ez a videó. Nektek van kedvenc terméketek? Sziasztok!